Ebben a videóban végül elérkeztünk az Atoll erősítő szaga utolsó befejező részéhez. Az Atoll integrált erősítőkről szóló kvázi minisorozatot ugye anno elkezdtük az Atoll IN-50-nel, ami a belépőszintet képviselte. Aztán teljes szélességében megvizsgáltuk az alsó és középkategóriás Atoll erősítőket, most pedig, ahogy ígértem, sikerült meghallgatnom és tapasztalatokat szereznem a felső kategóriában is. Sziasztok, Kádas Norbert vagyok, a HIFI Daily csatornát látjátok. A mai epizódban így az Atoll IN-200 és IN-300 integrált erősítőkről fogunk beszélni. Bevallom, visszatekintve az előző tesztdarabokra, bizonyos szempontból most volt a legnehezebb dolgom. De hogy miért is? Lássuk! Na most, ha ránézzünk a mai két Atoll erősítőnkre, akkor egyből szembetűnő, hogy ez a felső kategória dizájnban is elválik az alsóbb osztályoktól. Stílusjegyeiben tulajdonképpen megőrizte ezt az egyszerű, sallangmentes megjelenést. Az IN-200 és IN-300 ugyanúgy egy nagyon szép, nyugodt vonalakkal, ízlésesen megrajzolt külalakkal bírnak. Illetve ezek az erősítők kaptak egy pontmátrixos kijelzőt is, ami szerintem arányaiban, jellegében tökéletesen passzol az erősítők arculatához. Az Atoll IN-200 kétszer 120 wattot tud 8 ohmon és mintegy 740 000 forintba kerül. Az Atoll IN-300 kétszer 150 wattot ad le 8 ohmon, és 1 240 000 forintért kapható jelenleg. Mind a két erősítő valódi dual mono erősítéssel rendelkezik, és természetesen, mint az Atoll többi erősítője, az IN-200 és IN-300 is moduláris felépítésű, tehát külön beépíthető DAC modul vagy Phono modul kérhető hozzá. Illetve az Atoll IN-300-nál hátul a csatlakozók sorában még pluszként egy XLR szimmetrikus bemeneti lehetőség is szerepel. Sőt, ami még fontos, hogy az IN-300 már alapkivitelben, tehát benne van az árban, egy beépített DAC modullal érkezik, abból is a csúcsverzióval, amiben koaxiális, USB, optikai és Bluetooth kapcsolat is elérhető. Innentől akkor rá is térhetünk a lényegre, avagy ez a két erősítő hogy szól, milyen a hangjuk. Legutóbb a tesztek sorában ugye az Atoll IN-100-nál tartottunk, amiről akkor elmondtam, hogy a hangjában már high-end szintű vonások fedezhetők fel. Egy bődületes dinamizmus kapcsolódik össze egy nagyon jó kontrolláltsággal, és persze ott van még a nagy hang, ami tulajdonképpen az Atoll erősítők védjegye. Az Atoll IN-200-at meghallgatva az IN-100 után hamar egyértelművé válik, hogy amíg az IN-100 alulról karcolgatta, helyenként megidézte azt a bizonyos felső kategóriás hangot, addig az IN-200 már maga a felsőpolcos hangzásvilág. Az IN-100 és IN-200 között körülbelül olyan nagyságrendű ugrás tapasztalható hangban, mint az IN-80 és IN-100 között, csak még minőségibb, még jelentősebb. Ha pár szóban kellene jellemeznem az Atoll IN-200 hangját, összehasonlítva az IN-100-zal, akkor azt mondanám, hogy tér, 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 tér. Elképesztő, ahogy az IN-200 szétkapja a zenét, és elárasztja levegővel, dinamikával és térrel, rengeteg térrel. Ugyanaz a kép, mint az IN-100-ban, csak immáron 3 dimenzióban. Például érdekes, hogy az IN-100-hoz képest az IN-200-ban a mélytartomány úgy több, hogy kevesebb. Az IN-100-nak kemény, ütős mélyei vannak, de inkább olyan gombócszerűen a két hangfal közül törnek előre, és kissé dünnyögős a basszus.
Az ilyen 200 a mélyeket széthúzza, és kap egy kis csinos előteret a mélytartomány. Mindenhol hallani véled a mélyeket, alul, felül, jobbra, balra, a sarokban, a lábad előtt, mindenhol. Mindezt erős kézben tartva, textúráltan adja elő. Tehát megjelennek a rétegek a basszus régióiban. Minden elkülönültebb. Ezek a takkok, csettenések, csattanások, kattanások jóval erőteljesebbek, hangsúlyosabbak. Ezáltal az ilyen 100-hoz képest az ilyen 200 hangjába több ritmus, energia, élet költözik, csak visz a lendület a zenében. Amikor meghallgattam Kenichi Tsunoda Big Band zenekar feldolgozásában a Manteca című nótát, már folyamatosan vigyorogtam, mint vadalma a szekrény tetején. Az ilyen 100-zal is jól szól ez a dal, de hogy ez a Big Band zene az ilyen 200-zal 3D-ben megszólal, az egy egészen más élmény. Már az első basszusfutamokkal megérkezik egy dög a zenébe. Aztán, ahogy a zenekar belecsap, őrület, hogy szinte látod magad előtt az ütősöket, vonósokat, a fúvósokat, ahogy ezeket a nehéz, bonyolult ritmusképleteket eljátsszák, felelgetnek egymásnak, vibrál a zene. És akkor felhangzik a trombita szóló, belehasítva az éterbe. És ha már trombita. Az ilyen 200 közepe, úgymond a sormintát követve 3 centivel előrébb és feljebb kerül. Az ilyen 100-hoz képest ezek a közép és magas hangok szinte felragyognak, és még folyékonyabban, simábban szólalnak meg. A hangszerek, az énekhangok testesebbek, kövérebbek, a trombita sokkal inkább megretszen, még jobban fénylik a hangja, már a jó értelemben véve. A gitárhúr pengetése mögött érzed a hangszer testét, ahogy berezonál. Egy szóval a középtartomány az ilyen 200-ban egy teljesebb, igazabb képet ad. Talán nem véletlen, ahogy olvasom, hogy az Atoll ilyen 200 sokáig a legnépszerűbb, legkelendőbb Atoll erősítő volt. Ami valahol érthető, hiszen még jóval 1 millió forint alatt van az ára, azonban már egy abszolút felső kategóriás hangot nyújt. Végül, de nem utolsó sorban, akkor lássuk az Atoll ilyen 300-at. Ha rápillantunk az árcédulára, akkor az egy erős utalás arra, hogy bizony itt már egy high-end integrált erősítővel van dolgunk. Amire nem is az ára, hanem a hangja a legjobb bizonyíték. Bár ott van még fölötte az ilyen 400 a kínálat tetején, az ilyen 300 számomra egyfajta összegzést, az Atoll hang eszenciáját jelenti. A mértékek, arányok, teljesítmény egy harmonikus egyensúlyt képeznek meg ebben az erősítőben. Amivel kezdeném, szerintem a legfontosabb, számomra legmeghatározóbb tulajdonsága. Ha megengeditek, itt egy közhellyel élnék. Ugye a közhelyek jó oldala, hogy van egy erős igazságtartalmuk. Szóval az Atoll ilyen 300 hangja olyan, mint egy élő koncert. Van egy különleges jelenlétérzet, egyidejűség, élethűség a hangjában. Olyan, mintha az előadó, a zenészek ott játszanának előtted a szobában. Nálam valahol itt kezdődik a high-end. Mert ha azt nézzük, hogyha mondjuk a hifiben a ki nem mondott, valójában soha el nem érhető végcél az élőzenével egyenlő zenei reprodukció létrehozása, akkor az ilyen 300 már úton van ebbe az irányba. És itt jön a dolgok nehézsége, mert amikor teszteltem ezt az erősítőt, nem tudtam a készüléket hallgatni, mert ahogy megszólalt, egyből a zene hatása alá kerültem. Alkudoznom kellett magammal, hogy akkor jó, ezt az albumot még meghallgatom, aztán jegyzetelek. De hogyan is áll össze ez a fajta hangzás az ilyen 300-ban? Amikor meghallgatod egymás mellett az Atoll ilyen 200-at és ilyen 300-at, azt fogod először észrevenni, hogy az ilyen 300-ban több a mély. Több,
Ezen a szinten én még nem hallottam ilyen masszív, súlyos, zsigeri mélyeket, amelyek olyan hévvel, energiával jönnek át, hogy az ilyen 300-ban a mélytartomány tulajdonképpen eléri a brutalitás szintjét. És ez jó, nagyon jó. Mert ez a mennyiségű és minőségű mélyszekció feltölti az ilyen 300 hangját testtel, zamatossággal, könnyedén, erőlködésmentesen, tökéletes ütemérzékkel, egy atombiztos betonalapot nyújtva bármilyen zenében. Végre hallom a zongorista bal kezét is. A szimfonikus zenei darabokban végre megjelenik a tömege, sokasága a zenének. Vagy az elektronikus zenével. Az Atolien 300 nem ijed meg a mélységektől. De mondhatnám a jazz zenét. A nagybőgő hangja új értelmet nyer például. Nem is gondolnád, hogy milyen részletes tud lenni egy nagybőgő hangja. Persze, ha a felvétel is megfelelő minőségű. Alkalmam volt meghallgatni az Otolien 300-at egy Sonus Faber Olympika Nova 5-ös hangfalon is, amely még jobban rávilágított azon képességére ennek az erősítőnek, hogy az ilyen 300 nem telepszik rá a zenére. Az elektronikus zenéből nem csinál egy analógos, nem tudom én mit, sikít, vinnyog, puffog, kattog, ahogy kell. De ugyanúgy egy akusztikus, hangszeres zenével pontosan azt kapod vissza, amit a zenében megírtak. Aztán az ilyen 300 egy másik, úgymond high-endes tulajdonsága, az a kontraszt a hangjában. Értem ez alatt az élesen eltérő, jól hallható különbségeket az erősítő közlésmódjában. Hihetetlen, hogy az ilyen 300-hoz képest az ilyen 200 hangja olyan laposnak tűnik. Például a Neri per Caso a cappella együttestől az Englishman in New York című dalban az ilyen 300-zal olyan, mintha dupla annyi tagot számlálna az együttes. Sokkal intenzívebb, távlatosabb a kórus, a szólisták hangja. És megint csak valóságosabb, közvetlenebb, mintha ott lennél köztük az énekesek között a színpadon. Nem tudom, hogy csinálja, de a hangszerek, az énekhangok egy külön saját bejáratú csendet, csendszobát kapnak, mintha egy kis külön erősítéssel dolgoznának. Amikor a bátyám egyik vasárnap délután felugrott meghallgatni ezt az erősítőt, ő egyébként nem hifista, ellenben zenész, trombitán játszik. Azt mondja, ha mindent hallok, ha akarom, a dobosra figyelek, ha akarom a zongoristára, az énekesre, vagy a rezesekre figyelek, akár egy koncerten. Illetve amikor feltekertem a hangerőt, hát nem kicsit, meglepetten konstatálta, hogy az ilyen 300 hangja meg se döccen, meg se rezzen, végig stabil, megingathatatlan, egységes maradt a hangképe. Azonban azt még el kell, hogy mondjam, hogy ha egy olyan erősítőt keresel, aminek a közép és magas tartományban egy elemző, szuperrészletes, éles kontúrokkal meghúzott hangja van, akkor ez nem az. Nem rossz az, csak ez nem az. Az ilyen 300 közép és magas hangjai tiszták, érthetőek, természetesek, viszont egy kissé lágyak, gömbölydedek. Nem emelkednek ki túlbuzgó, figyelemfelkeltő módon, hanem nagyon szépen belesimulnak a zene egészébe, a zene szövetébe. Még egy dolgot mindenképpen megjegyeznék, jelesül, hogy kipróbáltam XLR kábellel összekötni az ilyen 300-at az én RME Adi 2 FS dakkommal. Azt tudom, hogy az Adi 2 FS XLR-en 6 decibellel hangosabb, mint a sima RCA kimeneten. Nyilván kompenzáltam ezt hangerővel az erősítőn, amikor összehasonlítottam az RCA és XLR bemeneti lehetőségeket. De még így is tisztábban, lazábban és még dinamikusabban szólalt meg az ilyen 300. Nyilván ez forráskészülék függő is, de itt nálam egyértelműen az XLR kábel dobott egyet az ilyen 300 hangján.
Összegzésként az elhangzottak után azt gondolom, hogy mind a két mai tesztalanyunk egy kitűnő hangú erősítő. Az ilyen 200 már egy hiteles, magas, komoly szintre emeli a zenehallgatás élményét. Az ilyen 300 pedig már joggal követel magának helyet a nagyok asztalánál. Azt gondolom, most, hogy bővebben megismertem ezt az Atoll hangzást, olybá tűnik nekem, hogy Atolléknál úgymond nem körzővel, vonalzóval rakják össze a hangot, hanem füllel, szívvel, lélekkel. És ez nekem bejön. Méghozzá annyira, hogy egy helycserés támadással ez az Atoll ilyen 300 marad, beneveztem rá, és mivel ez a szintű erősítés már jócskán feszegeti a hangfalaim határait, az én Sonus Faber Lumina 3-as hangfalaim fájó szívvel, de eladó sorba kerülnek. Aztán innentől hogyan tovább, az majd kiderül, ha beborul. Köszönöm, hogy újra velem voltatok, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett és hasznosnak találtátok, és szívesen látnátok még hasonló tartalmakat, kérlek iratkozzatok fel, nyomjatok egy like gombot, ha van megjegyzésetek, írjátok meg a komment részben, vagy e-mail útján. A viszontlátásra!